Kedves vendégeim, mi a sündisznóval szeretnénk benneteket megismertetni. Technikai sajtórán elkészítettük egy sündcsalád lakását. Matek órán sündiskéket számoltunk, hívottunk össze a osztottuk, és rájöttünk, hogy hány sündiskéje van is egy családnak. Környezet órán megtudtuk róla, hogy éjjeli állat 25-30 cm, kb. 5 évig él, rovarevő emlős állat kicsinyei fuval tüskével születnek. Olvasás órán olvastunk egy kedvenc könyvét, amit nektek szeretnénk bemutatni. Egyszer volt, hol nem volt, kerekedő közepén élt egyszer egy sündisznó. Nagyon mogorú sündisznó volt, legalábbis ezt tartották róla. Mindenkivel csak morgott, mindennel elégedetlen volt, és még a jó szándékok közeledtek hozzá, akkor is nem is közeledett hát hozzá senki jó szándékkal. Azután soha senkinek nem jutott eszébe, megkérdezni tőle, fájja a szíve, pedig bizony nagyon fájt a szíve, világ életében arra vágyott, hogy megsimogassa. Így jöldegélt a sündisznó napról napra, és évről évre. Míg csak egyszer éppen az erdei ösvény egyik szélétől igyekezett a másik felé, amikor vidáman uzándozó lépteket hallott. Lányok közeledtek, akik szinte repültek lefelé a lejtőns közegy vígdalocskát énekeltek. Amint a sündisznó észlelte a lányokat, abban a szempillantásban összegömbölyödött, mint az már szokása volt. A sűnszíve megdobant a tüskék alatt. Ilyesmit már olyan régen nem mondtak neki, hogy talán nem is mondtak sohasem. Már majdnem kidugta a fejét a tüskés páncélja alól, de valami mégis visszatartotta. A sűnnek rejtőgött a szemébe. Szerencsére nem láthatta senki biztonságos rejtekében. Valami kedveset akart válaszolni a kislányoknak, már a nyelvén is volt, aztán mégis más történt. Mondjatok végén, engem nem lehet megsimogatni. Ne haragudjál, mint aki jót akartunk. Persze. Hát akkor innen veled, kedves Süni, talán majd máskor. Bogának sem merte bevallani, de a szíve mélyén egyre csak arra várt, hogy a lányok egyszer majd visszatérnek. A lányok hamarosan visszatértek, most már messzire észrevette a Süni. Halkan és óvatosan közeledtek, nehogy megérték. A Süni észrevette a lányokat. A biztonság kedvéért összegömbölyödött, de előzőleg még titkon alaposan szemügyelvette a várovált jövevényeket. Csak úgy vett a szíve a tüske rengeteg alatt. A lányok halkan és finoman eresztettek le mellé. A lányok feléje nyúltak, hogy megsimogassák, de amint a kezük odaért volna, a sündisznó ösztelenzen visszahúzta az orrát, és meredező tüskéi a lányok ujjába szaladtak, még a fél is kisentek belőle. A lányok feljardultak. Látjátok, én mondtam előre, megmondtam, jó lett volna, ha soha se szóltok hozzá, menjetek innét, hagyjatok magamra. Hálátlan vagy, és igazságtalan, és utálatos. Várjatok, gyertek vissza, nem akartam, nem így akartam, én világ életemben arra vágytam, hogy megsimogassanak,
osztálynak, és most már valóban a délelőtt utolsó produkciója következik. A 4. D-sek zárják a mai délelőttöt, még egy pici türelmet és figyelmet kérek tőletek, hiszen ők is megérdemlik az érdeklődést.